Anyák. Poharuk már akkor megitott, amikor még világra sem jöttünk. S nem kell nekünk tengerpart, hogy a ringás itt hullámozzon köztünk, mert ha ők kijönnek az utcára, oly táncba fognak ruhájukon a lenés vászondarabok, hogy még az elkóborolt levelek is visszahuppannak a fákra. Anyák, kik ha mosogatnak, apró buborékait a letűnt időnek még egyszer átszitálják, mielőtt a vizek vadhullámait is szívükre emelnék, hogy az Isten onnan engedje tovább közülük a legtisztábbakat. Anyák, kikben véres megyfaring, vagy felkapaszkodik az útpatkát szegélyező bánat, ha a gyermek lába botlik, vagy a szó gyümölcse idő előtt indul fonnyadásnak. Anyák, a poros úton járók, a fánkot reggel este megsütők. Anyák, kiknek ruhájáról leesik a csat, majd a földre koppan, s már mindent összetűzne, össze a boldogságot a vereslő megyfákkal, a poros utat a keskeny szemű madarakkal, a ringó csípőket az idők fehér vásznaival, az első szavak felejthetetlen bölcsőit az elmúlás kiskéseivel, melyeknek élén messzebb táncol az élet. S messzebb táncolnak egyszer a levelek is, abba a kavargó messzeségbe, ahol még mindig sütnek az anyák, és utánuk hajolnak friss, kibomló rügyekkel a néma bokrok és a fák.